Na, szevasztok fiúk és lányok! Ebben a videóban Slider.io fogunk játszani, úgyhogy kezdjünk is bele. Na. Új intron fogok dolgozni, úgyhogy ebben most nem lesz beletéve, úgyhogy 5 percnél nem tervezek túl több időt, mert ugye este is van, és akkor a legutóbbi videó is 5 percnél több lett. De amúgy, hogyha valaki látta a gameplay csatornán a Raftot, az, amit már ugye töröltem is, akkor az biztos, hogy fogja tudni, hogy az 30 perces volt. Meg még a Minecraft is 30 perces. Amit nem tettem fel, mert nem bírt el, túl nagy fáj volt, és nem bírt el a telefonom. Úgyhogy ja. Én amúgy azért halok meg a legtöbbször, mert mindenkinek annyira neki akarok menni. Szerintem ez elterjedt játék a világon. Egyszer mindenki úgyis kipróbálja. Míg hogyha nem szereti, akkor is. Elég híres játékká vált a maga kis hibáival. Úgyhogy ja. Még 5-4 menetet lemegyek. De ezt megpróbálom 10 000-re felhozni. Hoppá. Úgyhogy ja. No most. Na. Srácok. Szeretnék mondani valamit, mivel én nem vagyok valami nagy beszédű, ezért most végig nem szeretnék annyira beszélni, hanem baj. Úgyhogy ja. Tudom, ez így kicsit ilyen unalmasabb lesz, de na. Tudja. És ezt kellett egy kis fém lapon 2 az 1 arányban kicsumirázni, és ezzel a kis lapkával összekeverni, és hogyha a lapkát rajtad a munkalapon, akkor között nem tudtad. Radicsba éppen feltöltött egy videót, úgyhogy ezt majd nézzétek meg. Jó. Ez most nem a gameplay csatornámra fog menni, mert ebben a videóban még terveztem egy kis reakció videót, ami a Kasszás Erzsiről szól. Felkapott videóknál rajta van. Na. Na. Ebből rendelkezem egy eredeti papíros példánnyal is, gyakorlatilag fellelhetetlen. Kapcsoltak a British Múzeumból. Mondtam no. Na, indulj már el. Akkor beírjuk. Kasszás ez. Nem hozza be a Kasszás Erzsit.
mindegy. Switcher.ozunk végig. De mégis oda fog kerülni a gameplayre, de nem fog inkább oda kerülni. Inkább lesz ott. Hú, nem szeretem itt a reklámokat, mikor folyamatosan behozza. Ismeritek a Happy West, ugye? Most már kaptunk egy gyilkosságot, úgyhogy most arról is lesz majd videó, hogy én milyen profi vagyok. Úgyhogy ja. Jó lenne, hogyha profi lennék, az biztos. Tudnám hasznát venni, de most mondjuk nem is vagyok a legrosszabb, amikor elkezdtem. Hiába ma kaptuk, de csak mindegy. Nem is ez a fő téma, hanem az a fő téma, hogy játszunk mondja város. Hoppá. Nagyon kemények. Az én nevem a Kasszás Erzsi. Itt dolgozom, szeretek én itt lenni. Gondolom, ti is ismeritek a Kasszás Erzsit. Hú. Ábel az már valamennyire kezd lejárni. De igazából azt se kedveltem a legjobban. Az kis Ábelt. Tudja. Na, végre nekem jöttél. Úgyhogy most legyünk is meg. Vacsorára, mert nincs mit. Ne vegyétek olyan, akik komolyan vesznek sok mindent. Istenem. Most nem vagyok a formámba. Az például azért is, mert este van, de tök mindegy. Tudja. Én az a baj, hogy ilyenkor nem tudok aludni, és azért nem alszok, és akkor fent vagyok. Higgyétek el, hogyha formában vagyok, akkor tudok normálisan játszani, milyenkor meg csak bénázgatok. De jó, már annak a sok jó gyerek. Úgyhogy, jó. Dögülj már meg! Istenem! Úgyhogy, vége lesz a videónak, egyből megnézni Radics Petit. Gondolom mindenki nézi Radics Petit. Ha ki nem nézni. Vicces. A legviccesebb videós. Sokan nem szeretik, mert nekik túl durva ezek a viccek. De sokan pont azért szeretik, mert ezért ilyen vicces, tudjátok? Például én. Bevallom, én is szoktam csúnyán beszélni. Aztán hát már ki nem, igazából. Nem tudsz elmenni egy ember mellett, hogy beszélni csúnyán. Tisztelet a kivételnek. Mindig tisztelet a kivételnek. Nem kötelező magadra menni. Senkinek sem. 9 perces lett, mikor 5 perc, mindig megy az idő, meg megy az idő, úgyhogy sziasztok, jók legyetek, bye bye.